Tehát rajtad keresztül áramlik az energia a napból a földbe, a földből a napba. Tehát azt kell elképzelni, hogy kapsz az atyától egy labdát, egy fehér ilyen fénylabdát, egy ilyen tiszta teremtőfényt. Azt megfogod, és egyszerűen végigviszed magadon. Tehát becsukod a szemed, és végigviszed magadon. Tehát úgy érzed, ahogy megy át a csigolyáid között. Tisztít meg téged. És amikor végigérsz vele, akkor átadod a Földnek, hiszen az ő méhébe való. Csak átmegy rajtad ez a fény. És még mielőtt fölállnál, elképzeled, hogy a Földanya is ad neked egy ilyen fehér labdát, amit az atyának kell átadjál. És azt is megfogod, tehát nem állsz föl, csak labdát cserélsz. Megfogod, és elkezded magadon így átemelni. És érezni kell minden, ahogy megy át a prostata, kutyójak, tüdő, máj, mit tudom én. Tehát ez egy nagyon jó gyógyító eljárás. És amikor végigért rajtad, akkor odaadod az atyának. Hiszen ez a gyümölcse annak a magnak, ami átment rajtad. Ezt megcsinálod kétszer, és a harmadiknál azt csinálod, hogy leviszed ezt a fénymagot, felhozod a gyümölcsöt, de itt megállítod.